Figyelem! A következő videó a nyugalom megzavarására alkalmas. Illetve ez a téma eléggé szétbasszatja a gyerekkorotokat, úgyhogy aki nem szereti szétbaszni a gyerekkorát, akkor kérem, ne nézze meg a videót. Nem akartam szuper lenni, és nem vagyok hős. De ha a legdurvább ellenség a legdrágább lánypártja, akkor eljön az ideje szuperhőssé válni. Jöhet a zene! A kockázatokról és mellékhatásokról olvassa el a betegtájékoztatót, vagy kérdezze meg kezelőorvosát, gyógyszerészét. Azért csak rója fel a kapupénztára, hogy el ne felejtjen! 3-szor verjeszkend el, udas Matyi vissza! 3, 2, 1, go! Ha Isten erőt ad, és életben megtart, majd meg is szolgálom. Belecsempészték az italába. Érthető, nem emlékszik semmire. Doki, az a gáz, hogy egyikük sem emlékszik semmire. Szereti a titom egyet! Kettőn szeretünk mi egyet! Szeretünk mi egyet! Szereti a titom egyet, szeretünk mi egyet! Szeretünk mi egyet!